Máté evangéliuma. Első fejezet. Jézus Krisztusnak, Dávid fiának, Ábrahám fiának nemzetségkönyve. Ábrahám fia volt Izsák. Izsák fia Jákob. Jákob fia pedig Júda és testvérei. Júda fia volt Támártól született Pérec és Zera. Pérec fia Hekrón. Hekrón fia pedig Rám. Rám fia volt Aminádáb. Aminádáb fia Nassón. Nassón fia Szalmon. Szalmon fia volt Ráhábtól Boáz. Boáz fia Rúttól Óbéd. Óbéd fia Isai. Isai fia volt Dávid király. Dávid fia volt Salamon, Uriás feleségétől. Salamon fia volt Roboám. Roboám fia Abijá. Abijá fia pedig Ásszá. Ásszá fia volt Josafát. Josafát fia Jorám. Jorám fia Uzziá. Uzziá fia volt Jotám. Jotám fia Áház. Áház fia Ezékiás. Ezékiás fia volt Manasszé. Manasszé fia Ámon. Ámon fia Jósiás. Jósiás fia pedig Jekonnyá és testvérei a babiloni fogságba vitel idején. A babiloni fogságba vitel után Jekonnyá fia volt Sealtiel. Sealtiel fia Zerubábel. Zerubábel fia volt Abihúd. Abihúd fia Eljakim. Eljakim fia pedig Azor. Azor fia volt Cádók. Cádók fia Jákin. Jákin fia Elihúd. Elihúd fia volt Eleázár. Eleázár fia Matán. Matán fia Jákob. Jákob fia volt József, férje annak a Máriának, akitől Jézus született, akit Krisztusnak neveznek. Összesen tehát Ábrahámtól Dávidig 14 nemzedék. Dávidtól a babiloni fogságba vitelig is 14 nemzedék. A babiloni fogságba viteltől Krisztusig szintén 14 nemzedék. Jézus Krisztus születése pedig így történt. Mikor anyja, Mária már jegyese volt Józsefnek, de még nem keltek egybe, kitűnt, hogy áldott állapotban van a Szentlélektől. Férje József, aki igaz ember volt, és nem akarta őt szégyenbe hozni, elhatározta, hogy titokban elbocsátja. Amikor azonban ezt végig gondolta magában, íme az Úr angyala megjelent neki álmában, és ezt mondta: József, Dávid fia, ne félj feleségül venni Máriát, mert ami benne fogant, az a Szentlélektől van. Fiút fog szülni, te pedig majd Jézusnak nevezed, mert ő fogja megszabadítani népét bűneiből. Mindez pedig azért történt, hogy beteljesedjék, amit az Úr mondott a próféta által. Íme, szűz fog a méhében, és fiút szül, és Immanuelnak nevezik majd, ami azt jelenti, velünk az Isten. József pedig, amikor felébredt álmából, úgy tett, ahogyan az Úr angyala parancsolta neki, és feleségül vette őt. De nem érintette addig, amíg meg nem szülte fiát, akit Jézusnak nevezett el.